Tolnai iskolások műsorában versek, jelenetek, dalok, táncok szerepeltek. A harmadikosok osztályfőnöke azt mondta, reméli, emlékezetessé tudták tenni az ünnepnapot. Ez az egyik legfontosabb nemzeti ünnepünk. Minden márciusi hős példaként állhat a gyerekek előtt, és bízunk benne, hogy ezek a márciusi hősöknek a példájából tudnak merítkezni a gyerekek a későbbiekben. A műsor elemeit a gyerekek a délutáni napközis tanórákon gyakorolták. Az intézmény igazgatója beszédében kiemelte az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hősei bátorságból, hazaszeretetből és hazafiságból példát mutatnak mindenki számára. Büszkén mondhatjuk, hogy országunk történelmének egyik legfontosabb és legdicsőségesebb része az 1848-as márciusi forradalom, amit egy maroknyi fiatal a Bécsben kütött forradalom hírére döntötte a Kirkasz-Háviházba, és indított el március 15-én hajnalban. A gyerekek az előadást megelőzően történelmi olvasmányokkal is megismerkedtek. Hogy barikádokkal emelték az utcákon. A Tolnai Fiatalok műsora méltó módon tisztelgett a magyar nemzet történetének egyik legmeghatározóbb eseménye előtt.